Puffadás helyett megkönnyebbülésre vágysz? A Javallat Forte köményolaj kapszula a legjobb szélhajtó gyógynövények erejét egyesíti, és hozza el neked a természetes könnyedséget az étkezések után. A Fine Drops kömény formulájának szinergikus hatása a pontos hatóanyagokra standardizált összetételen múlik. A kömény és a kapor támogatja az emésztést, a gyomor-bélrendszer komfortját, segíti a bélrendszer egészséges működését, és enyhíti a teltségérzetet és a puffadást. A köményolaj hozzájárul a mikroorganizmusokkal szembeni védekezéshez és a bélimmunitáshoz. A kapor elősegíti az ingerlékenység, a nyugtalanság csökkentését, a citromolaj pedig az emésztőnedvek elválasztásával támogatja az emésztés teljes folyamatát. Kevesebb feszülés, több komfort. Ha természetes szélhajtó támogatást keresel, a Javallat Forte köményolaj kapszula lesz a legjobb választás.